Azt mondod, az igazság halott? Én azt mondom. Nem! Lám, hát már is hiányzik. A kígyóbőrös lopott furgon a gálán dolgozó cateringes céghez tartozik. Szóval így tanulmányozod a társkönyvet? Hallgass ide! Régen mérges kígyók akarták ellopni a Houston naplót. Talán visszatértek, hogy újra megpróbálják. Egy kígyó sem tette be a lábát Zootropolisba már 100 éve. Pláne, hogy nincs lábuk. Már így is pácban vagyunk, Répa, és megjött a pizzám. Ha valakit megmarnak a gálán, és semmit sem teszünk ellene, nem vagyunk jó rendű. Jój, nem csoda, hogy még sosem hívtál át. A rókák maguknak valók. Figyelj, ha elmegyünk, és tévedsz, a főtülök szétválaszt. És ha nem bizonyítjuk mielőbb, hogy jó társak vagyunk, a főnök ugyanúgy szétválaszt minket. Csak körbenézünk, szaglászunk, ha nincs semmi, lelépünk. De ha igazam van, többé senki sem kérdőjelezi meg, hogy összetartozunk-e. Ez most fontos.